úgyhogy kérem, akkor most jöjjön ide. Angolul fog beszélni, megpróbálok fordítani, remélem sikerül. Akkor please come here. Start your speech first. Nem lehet hallani, amit mondasz. Neki mondtam, hogy először is mutassa be saját magát, miért jött Magyarországra. Jó, ne teker, jó. Jó, akkor minden jó. Minden jó a végén. Igen, mert elrontod. Alright, hey everyone. Jason Toth here from Australia. So I'm from the We Are Ready group. We were meeting today as an anti-globalist movement in Budapest. But of course you're probably wondering why I'd be, as an Australian, doing this in Hungary. So I've been working in healthcare IT for about 16 years in Australia. And this whole freedom movement isn't a new thing to me. Since I started working... Oh, live translation. Okay, I should like hallani? Nem. Valami nem. Maybe subtitles later. Nem. Bocsánat, és technikai probléma van, akkor közelebb működik? Igen. Ja, bocsánat, akkor én vagyok. Ha működik, akkor mondanám, akkor nem. Tehát, ő jött, Jason Staudt, meghívják a fiatalembert, Ausztráliából jött ide, és ő szervezett egy eseményt erre a We Are Ready világ eseményhez kapcsolódóan Budapesten, és ő aktív ebben a kérdésben, és akkor most elmondja, hogy miért jött ide Ausztráliából, és mi a célja ezzel, amit csinál. Valahogy. Yep. To start? I got to start from the beginning? I should like to simultaneously translate. Okay, cool. So yes, I'm Jason Toth from Australia, and Jason Staudt vagyok Ausztráliából. And I'm here for the Reignite Freedom movement because I was working with the group back in Australia. Tehát a Freedom of Reignite Freedom. Reignite Freedom, teremtsük újra a szabadságot, ha jól fordítom magyarra, mozgalomnak az aktivistája Ausztráliában. The group originally started through Reignite Democracy Australia, which was an Australian-based group for freedom during COVID. Tehát a csoport Ausztráliában alakult, és az a célja, hogy újra teremtse a szabadságot Ausztráliában. A Covid járvány idején alakult ez a csoport. Of course, as time went on, we saw the problem was very global, and the Australian group started getting global notice, which is where Reignite Freedom started. Tehát ők akkor látták, hogy ez globális ez a probléma, tehát nem csak Ausztráliára korlátozódik, és ezért csatlakozott, ezért alapították ezt a teremtsük újra a szabadságot mozgalmat, de ezt ők ilyen globális mozgalom részének tekintik. So the idea of human rights isn't a new thing to me. A lot of people became aware during COVID, but I've been involved for some time. Tehát őneki ez az egész emberi jogok problematika akkor került a nézeteinek a középpontjába, amikor ez a Covid járvány volt, és más emberek is a környezetében akkor kezdtek el aktivizálódni. Lehet, hogy rosszul fordítom, elnézést, legjobb tudásomat igyekszem bevetni. I was doing IT work for healthcare in Australia for about 16 years, so I'm very aware of just how corrupt the industry is. Tehát ő egészségügyi számítástechnikával foglalkozik, ha jól tudom, ha jól tudom, több mint 20 éve Ausztráliában, és ezért pontosan látja, hogy mennyire korrupt ez az egész rendszer Ausztráliában. Many people don't know, but throughout the world there are many places, including Australia, where you can still get electroshock therapy or lobotomies, in some cases even for children as young as 3. Tehát lehet, hogy kevesen tudják, de Ausztrália még egy olyan hely, ahol elektrosokkot is alkalmaznak, in the hospitals, tehát a kórházakban még elektrosokkot alkalmaznak, és egészen olyan fiatal embereken is, akik mindössze 3 évesek. Na most ez az, ezt most én hozzáteszem, ez az elektrosok, ez a pszichiátriai intézetekben alkalmazott nagyon durva eljárás, elektromos árammal sokkolják a úgymond betegek, vagy hát a páciensek, általában nem betegek fejét, és ez gyakorlatilag egy ilyen durva kínzó ez. Be van tiltva itt Európában. Egyébként Európában be is van már tiltva.
Forced medical treatment has been a human rights issue for a very long time, and in Australia, particularly Victoria, the government has been trying to give more and more rights to psychiatrists in particular to force patients to get treated against their will for a long time. Tehát ez az orvosi kezelés, ez már régóta az emberjogi mozgalmak érdeklődésének a középpontjában van, mert ez egy emberjogi kérdés, és a Victoria állambeli ausztráliai szövetségi államokból áll, Victoria állam kormánya most olyan törvényeket hozott, amelyek kiterjesztik az egészségügyi intézmények jogát ilyen jellegű orvosi kezelések alkalmazására. And of course we know from history, especially in communist countries, forced medical treatment, forced psychiatric treatment being put in institutions has been a political tool for a very long time. Tehát azt tudjuk, hogy különösen a kelet-európai és a kommunista országokban ez az erőszakos orvosi eljárások a politikai elnyomás részesei voltak nagyon hosszú ideig, talán még most is. So when COVID started, things just became a lot more clear to a lot more people, but the problem has existed for a very long time. Tehát most a Covid alatt ez még világosabbá, még nyíltabbá, még nyilvánosabbá vált ez a probléma, de egyébként ez a probléma már hosszú ideje létezik, és hosszú ideje foglalkoznak vele. In Australia, COVID put an end to the discussion of human rights. I work with human rights groups in Australia, and they all just stopped talking when COVID started because they were afraid. Tehát régebb volt aktivista egy ilyen emberi jogi szervezetben Ausztráliában, és azt tapasztalta, hogy a Covid alatt az emberi jogokkal foglalkozó szervezetek elhallgattak Ausztráliában, mert féltek. And of course, at business, all my clients are doctors, and there are many good doctors, but the good ones were afraid to speak because they would lose their license or be otherwise attacked. Tehát nagyon sok orvossal dolgozik együtt munkájából kifolyólag, nagyon sok nagyon kitűnő orvossal, de azt tapasztalta, hogy ez a legjobb orvosok kénytelenek voltak hallgatni, vagy hallgatásba kellett burkolozniuk, mert féltették az orvosi engedélyüket, tehát a praktizálási engedélyüket, hogy bevonják tőlük a Covid alatt, ha esetleg megszólalnak. In the end, the reason I came to Hungary is because I saw that people in Australia simply no longer cared about freedom. Azért jött Magyarországra, mert azt tapasztalta, hogy Ausztráliában az emberek Australian people stopped caring about freedom. igen, tehát hogy Ausztráliában az ausztrál emberek már nem törődnek a saját szabadságjogaikkal, a saját szabadságukkal. So human rights groups I worked with stopped discussing human rights. I used to speak at Victoria University about human rights, but they no longer wanted to mention the topic after COVID hit. Tehát azt tapasztalta, hogy az emberi jogokkal foglalkozó szervezetek is beszüntették a működésüket. Ő egy ausztrál egyetemen beszélt ezekről az emberi jogokról, és Victoria University, they didn't want to talk about human rights. Tehát azt tapasztalta, hogy a Victoria állambeli egyetemen az emberek, gondolom a hallgatók nem akartak foglalkozni az emberi jogi kérdésekkel. And I used to work with interfaith groups, and then during lockdowns, mosques, churches, temples, gurdwaras, all of them became COVID centers for vaccination. So then I didn't want to work there either. És azt tapasztalta, hogy az összes egyházi intézmény, kórházak, állami intézmények átalakultak ilyen oltóközpontokká Ausztráliában, és ő nem akart továbbiakban ezekkel együtt dolgozni. So while Hungary, of course, has its own problems, I'm not qualified to speak on that. I'm new here. But the fact is, comparing it to Australia, I could see the people, at least here, still seem to care about freedom. And the government even stands against globalism, at least publicly to a decent degree. So there are a lot of reasons that I wanted to come here. Remélem még emlékszem az elején a mondatnak. Tehát ő azért jött ide Magyarországra, mert ugyan tudja, hogy itt is számos probléma van ezzel a kérdéssel is, de azt tapasztalta, hogy itt az emberek még foglalkoznak a szabadságjogaikkal, a magyar kormány az valamire ellenáll a globális fősodratú tendenciáknak, és
amire próbál még itt valamilyen szabadságjogokat biztosítani az emberekkel, és itt még lehet beszélni emberekről ilyen témákról. So I'll end with one statement, which is when I talked to some friends in Australia late last year. Tehát amikor a legutóbbi években, amikor tavaly beszéltem barátaimmal Ausztráliában, one was looking for a school for his 5-year-old kid starting next year. az egyik egy iskolát keresett az 5 éves kislány, 5 éves gyerekeinek. The local principal for his local public school, the number one thing he wanted to promote when my friend visited the school to talk, Az első számú kérdés, amit az iskola neki szegezett, amikor meglátogatta ezt az iskolát, ahova be akarta iratni a gyerekét, was that in their year 6 class, 11 to 12-year-olds, they have 12 transgender students, just out of about 60 students. Tehát 60, tehát jól értem, 60 tanulóból 12 transgender gyerek volt az iskolában. And that's becoming the norm in Australia. That doesn't happen in Hungary, so I'm pretty happy here. És ez egy teljesen normális dolog, ezek szerint úgy gondolom, hogy ez az arányszám, teljesen normális dolog Ausztráliában, és ő ezért boldog, hogy ő itt lehet Magyarországon. Köszönöm szépen. Tonight it's in-game gamer bar at 7 o'clock. It's actually 26 to 28 Klázal utca. Thank you. In-game gamer bar? In-game? In-game, like game játék. In-game, game, tehát ez egy in-game játékterem, game bar, ha jól értem. 16 Klázal utca. Klauzál utca 16-ba, 7 p.m. 7 órakor, este 7-kor ő tart egy szintén ilyen VR Ready gyűlést, meghirdette, amire meghívott minket, akit érdekel, a szeretettel látják ott. Szabad magyar fordításban. Tehát a lényeges, azt elmondta korábban, tehát ő nem tudott arról, hogy mi itt vagyunk, ő 7 órára a saját maga ide a Klauzál utca 16-ba ebbe az in-game játék. 26, Klauzál utca 26, tehát az in-game játékterembe ő meghirdetett hétre egy ilyen eseményt erre a VR Ready globális tiltakozási hullámra építve, ahova meghívott minket és szeretné elmenni. Thank you very much. May I ask you something? Please tell me something about your work, about your vision, about the vaccines, the COVID, and what's your position? So I'm not vaccinated myself. Most of my family and friends did get vaccinated. Tehát ő nem oltatta be magát, de sajnos a családjának többsége beoltatta magát. Working in healthcare, I had the option to fake a vaccination, but I didn't want to risk it for legal reasons. Tehát mint egészségügyben dolgozó embernek lehetősége lett volna, hogy megúszza vagy elcsalja az oltást, de ő nem akarta ezt tenni jogi és egyéb megfontolásokból, és én gondolom ezért jött Magyarországra, igen. My brother and mother both ended up in hospital straight after the vaccination. Brother and mother. Tehát a bátyja és az édesanyja kórházba kerültek az oltás után. Other members of my family were sick for weeks but did recover at least. Egyéb családtagjai hetekig betegek voltak, és még mindig nem épültek le teljesen. But just ignoring the statistics, the basic fact is that medical procedures have always been accepted as something an individual should have a right to choose. That was a basic human right before. De függetlenül attól, hogy milyen a statisztika, meg ebben az esetben mik az eredmények, az ő meggyőződése az, hogy az orvosi kezelés, tehát a döntés, hogy az illető egy személyen milyen orvosi kezelést lehet végrehajtani, az egy alapvető emberi jog. Tehát a döntési szabadság, hogy mit lehet vele csinálni és mit nem. The fight against personal freedom in healthcare started with psychiatry trying to get the right to institutionalize people at their own say without any legal orders.
most a végét majd megkérem, hogy még egyszer mondja. Tehát az eleje, hogy ő úgy kezdett el foglalkozni, hogy a pszichiátrián van ez a probléma, ott nagyon súlyos ez a probléma. So the psychiatry has been pushing to be able to lock people up without legal. Igen, tehát a pszichiátrián gyakorlat az, hogy az embereket bezárják az emberi jogaik figyelembevétele nélkül, vagy semmi bevételével. Psychiatry has been a political tool for a long time, and this is an extension of that. A pszichiátria már nagyon régen egy politikai eszköz, az elnyomás eszköze, és ez a Covid járvány ez most teljesen világossá tette ezt. On the topic of vaccines in general, before COVID, it never was something I thought of. I have all my other vaccinations and I don't have kids, so I never thought about it. Azt értem, hogy ő neki nincs gyereke, és úgy tűnt, ha jól értettem, hogy ő ellene van az oltásoknak, de megkérdezem, hogy ismételjen. So before COVID, I never thought about vaccination because I have my childhood vaccinations and I don't have kids, so I didn't have to think about theirs. My child, yeah. Tehát a Covid előtt ő nem foglalkozott ezzel az oltási problémával. Bocsánat. Nincsenek gyerekei, tehát nem találkozott a kérdéssel, de ő gyerekkorában természetesen beoltották. Personally, I don't claim to know if some vaccines work, if none work, if many work. It's something I don't have enough data on. But what I do know is that human rights are important and the right to choose a person's own medical treatment is vital. Tehát nem tud állást foglalni, vagy nem foglalkozott azzal, hogy most ezek a régebbi hagyományos vakcinák működnek, nem működnek, jók, nem jók, hatékonyak, nem hatékonyak, de akkor is az a véleménye, hogy ez egy alapvető emberi jog eldönteni, hogy mindenkinek joga van eldönteni, hogy engedi magát beoltani vagy sem. Ennyit akar csak mondani, hogyha, sorry, may I ask you the people to ask? Ha valakinek kérdése van, akkor most föl lehet tenni neki. Azt szeretném megkérdezni, hogy annak idején hallottuk, hogy Ausztráliában milyen borzasztó nyomás volt az embereken, és hogy elszigetelték őket egymástól, meg bezárták őket is gyakorlatilag a lakásaikba. Hogy ezt ő hogy élte meg, és mik a tapasztalatai abból az időből? So where I was in Melbourne, Victoria, was the worst place in Australia. About 270 days of full lockdown. Tehát ő Melbourne-ben lakott, Ausztráliában, ebből a szempontból az egyik legrosszabb hely volt. 270 napos lockdown, tehát bezártság volt. So fortunately I do know the laws fairly well and know people that know the laws. So when I wanted, I could get around things when I needed. Because I know the law. Tehát ő nem követte a jogszabályokat, és ő kiment, amikor akart, nem követte az emberek viselkedését. So it affected me less than most people. Also, I was an essential worker because of healthcare. So for the most part, I could leave whenever I wanted. Tehát mivel hogy ő az egészségügyben egy központi helyen dolgozott, neki gyakorlatilag szabad mozgási lehetősége volt. The real problem was what I saw with friends and family, and noticing at first people didn't care much, but over time people were more and more afraid to meet and do things, even when it was legal to do so. Tehát először a probléma ott jelentkezett, hogy a barátai meg az ismerősei először nem nagyon törődtek ezzel az egésszel, de aztán egyre nagyobb nyomás nehezedett rájuk. One woman banned me from seeing her husband at any games event because he was vaccinated and I wasn't, and it was too dangerous for me to be in the room with him because he might make his child sick when he comes home.
De hát aztán végül is ez a pszichózis odáig ment, hogy az egyik barátjának, azt hiszem a felesége nem engedte, hogy a barátjával játszon valamit, mert hogy a barátjának a gyerekeit veszélyezteti az, hogy ő oltatlan, és akkor ő ne játszon a férjével. Hogy ideig eljutott a dolog. And for 2 months, we locked down with under 10 cases in the state. 10 kids. People, yeah, with COVID. In all Victoria. Lockdown. Tehát a bezártság alatt összesen 10 ember volt Viktóriában, akik nem oltatták be magukat. No. In Victoria, only less than 10 people had COVID, tested positive. Igen, tehát összesen kevesebb, mint 10 ember kapta el a Covid-ot egész Victoria államban. És ez az őrült nyomás, ez ezért volt. So still lockdowns with that. És még most is mindenféle korlátozó intézkedések vannak életben. Holott összesen 10 eset volt az egész államban. And fines of $5,000 if you got caught for doing anything wrong. És $5,000 büntetést kell fizetned, hogyha valami rosszat csinálsz, amivel megszeged ezeket a korlátozó intézkedéseket. Tibor, azt kérdeznek, hogy szerinte hány százalékban kamuoltást vettek fel az orvosok, akik hozzáfértek mondjuk az igazolások? Érted, hogy mit akarok kérdezni? Igen. Tehát ő he asked that, by your opinion, how many percent of the doctors got fake vaccines inside the doctor's population? It would be hard to say a percentage. They aren't very open even when they know you about that. I do know a common thing with the Pfizer vaccine is it went bad if it wasn't stored properly. And so if a medical clinic reported their vaccines went bad, they might not get more, so they couldn't give more doses and make more money. So sometimes they would lie, pretend they didn't go bad, and then pretend to give them as vaccines to people who didn't want vaccination. So I don't know what percentage, but I know it did happen. So as far as I know, they take the old bad vaccines to people who don't want to get the vaccine. Igen, azt mondja, hogy hát nem tud pontos számokat mondani, valószínűleg nem is akar, de tud olyan gyakorlatról, hogy ugye a Pfizer vakcina az lejárt egy bizonyos idő után, vagy elromlott, hogyha nem megfelelőképpen volt tárolva, és akkor bizonyos intézmények ezeket a vakcinákat adták azoknak, akik nem akarták beoltatni magukat. Tehát magyarán kvázi ilyen, hát gondolom úgy gondolták, hogy ez már hatástalan, és akkor azt beadták szabályellenes, és akkor mondták, hogy akkor be van oltva. Az lenne a kérdése, hogy az orvosok papíron vették föl oltást, tehát lepapírozták a fölvet, de fizikailag nem vették. Hogy ez mennyire jellemző az ottani orvosokra? Ezt kérdezte felőször. He asked that the practice that paper and doctor, not the vaccine, but physically no. How many percent is your I couldn't decide. I couldn't give an accurate number. Nem tud erre válaszolni, nem tudja, hogy történtek-e ilyenek. Tudom, mit kiabálni. Tehát ő ezt a gyakorlatot mondta, amit elmondott, de ilyenről, hogy valaki csak papíron kapott oltást, de gyakorlatilag nem szúrtak bele, ilyenről nem tud. Igen, egyéb kérdés? Az úr nem akar kérdezni? He said that Katalin Karikó, the Hungarian who theoretically developed this mRNA vaccine, will have a lecture at 2nd of July in Hungary. Do you want to ask him, or maybe you want to go there and ask her something? Yeah, send me the details. I'd be interested. Valószínű elmegy és fog. Jó, megmondom neki. Köszönjük. Hát egyéb kérdés? If not, thank you very much.
Köszönöm szépen, szép napot! Elfogadtuk a meghívást. Thank you. We will accept your invitation.